Sziasztok! Itt vagyunk a Ráckevés Soroksári Dunaágon, Somlyó-szigetnél. Elkészült a stég, amelyet áprilistól ki tudtok bérelni. Április 1-től április 31-ig 4000 forint per 24 óra, májustól pedig visszavonásig 5000 forint. Több napra is bérelhettek. A stég nagyon kényelmes. Található a stég mögött egy kétszemélyes sátornak való hely, illetve egyből tudtok itt parkolni is, egy autó számára kényelmes parkolás biztosító hely van. Ha felkeltettem az érdeklődéseteket, akkor keressetek nyugodtan Facebookon, illetve Stégbérlés Somlyó-sziget néven találtok egy Facebook csoportot, ott megtaláljátok a szabályzatot. Gyertek, foglaljatok, horgászatok egy jót, itt a Ráckevés Soroksári Dunágon, a stégen. Sziasztok! Sziasztok! Itt vagyunk a Ráckevés Soroksári Dunaágon, Somlyó-szigetnél. Elkészült a stég, amelyet áprilistól ki tudtok bérelni. Április 1-től április 31-ig 4000 forint per 24 óra, májustól pedig visszavonásig 5000 forint. Több napra is bérelhettek. A stég nagyon kényelmes. Található a stég mögött egy kétszemélyes sátornak való hely, illetve egyből tudtok itt parkolni is, egy autó számára kényelmes parkolás biztosító hely van. Ha felkeltettem az érdeklődéseteket, akkor keressetek nyugodtan Facebookon, illetve Stégbérlés Somlyó-sziget néven találtok egy Facebook csoportot, ott megtaláljátok a szabályzatot. Gyertek, foglaljatok, horgászatok egy jót, itt a Ráckevés Soroksári Dunágon, a stégen. Sziasztok!